Ha veletek is előfordul, hogy elbeszéltek egymás mellett. Ha elsodornak a szürke hétköznapok. Ha ti sem mindig értetek szót egymással. Ha minden nap találkoztok, de mintha idegenek lennétek. Ha hiányzik, hogy valamikor jókat beszélgettetek, de most arra már csak a praktikus dolgokról esik szó. Ha az intimitás megélése nehezebben megy. Ha a gyerekek veszik el minden időtöket és figyelmeteket. Ha nehezen értetek szót egymással. Sok a stressz és a hétköznapi feszültség. Van megoldás. Ha szeretnétek újra felpesdíteni a kapcsolatotokat. Ha szeretnétek újra fontosak lenni egymásnak. Ha szeretnétek újra játékosságot vinni a kapcsolatba. Vegyetek részt az online tréningen, hogy újra az a boldog pár legyetek, mint régen. Páratlan megoldások pároknak.